nem tudom kivenni. Írd. Anyu, pontosabban írd le. Ja, igen. Jó? Egy üres helyre, mondd neki, hogy menjen egy üresebb helyre, üres ahol helyre, átláthatóbb. igen, igen. Egy üres És helyre. Kisebb Igen, betűket és is írhatsz. úgy, na, azaz, beszélj vele. Kisebbeket Hány írhatsz, éves és voltál, amikor itt hagytad a földi létet? Írj egy számot. Írd le nekünk Írd a le. számot. Gyerünk, menni fog. Azaz, Zsolti, te is Ügyesen. beszélj. Írjad. Ezt nem tudom Ja, kivenni, jó, hogy ez akkor mi. mondjál nekem 3 számot, és az egyik legyen benne, tudod, mondjál én. 63, 74 vagy meg ilyenek, tehát mondja 3 Most számot. nem tudom pontosan, hogy hány éves volt. Zsolti. Ö, Nem old meg, csak legyen közte. 62, 62. Jó. Itt vagy még, anyu? Itt van. 54, 54, 56. 56. Jó. Kedves Erzsébet, kérlek, karikázd be azt, amikor azt a számot itt a 3 szám között, amikor itt hagytad a földi létet. Most már mondhatod Gyere. neki, szólj neki, hogy anyu, Gyere, anyu, hívjál. karikázz be. Karikázd be Karikázd azt, be. amikor itt hagytad a földi létet. Melyik volt az? Ez volt? Nem? Akkor áthúzzuk. Akkor mondd neki, az a baj, hogy keveset beszélsz, hangosabban, és hívjad, és biztosd, és hogy erő, hogy legyen ereje. Jó? Mert még egy kicsit bizonytalan, úgy látom. Tehát ő is bizonytalan, meg te is. Pontosan mondd meg nekünk hány éves Ja, voltál. az, meg azt te a is számot beszélj, mondd karikázd neki, be. hogy anyu, hány éves voltál, amikor itt hagytál minket. Mondd neki, mondja. Anyu, hány éves voltál? Mozdítsd meg a amikor? kis széket, Erzsébet. Emlékszel rá? Biztos, Hogy emlékszel. mikor? Mikor hagytál el, míg hány Igen. évesen hagytál Karikázd el? be azt a számot, amikor itt hagytad a földi létet. Na, ez az? Jó. Jó. Akkor a beazonosítás megtörtént. Akkor Erzsébet, légy szíves a papír közepére. Gyere a papír Csúsztasd közepére. oda, Gyere ide, középre. és akkor most már jöhetnek a kérdések. Jó. Anyu, ahol most vagy, hogy érzed magad? Mondd neki, ha jól érzed magad, akkor rajzolj egy karikát. Ha rossz az, ahol vagy, akkor rajzolj egy háromszöget. Jó? Így Jó, tedd fel a jó, kérdést. Még egyszer Ahol- hangosabban beszél vele. Ahol most vagy, jól érzed magad? Ha jól érzed magad, rajzolj egy karikát, Így van, így van. ha nem, akkor egy háromszöget. Igen. Mozdítsd a széket, Erzsébet, nyugodtan, itt bátran, vagyunk. határozottan. Mondd meg Gyere, nekünk. gyere, itt vagy. Itt vagyunk, te Hát, miattad vagyunk itt. Igen, rajzolj egy karikát. Te miattad. Jó helyen van. Jaj, de jó. Na ja, örülök neki, Ez a még hogy egyszer. már most jó, Aha. hogy jobban érzed magad. Igen. Kérdezem, hogy fáj valami ott. Van-e fájdalom? Fájdalom? De úgy tett fel a kérdést, hogyha fáj, akkor rajzolj egy háromszöget. Ha nem fáj semmi, akkor rajzolj egy karikát. Tehát mindig Jó, ezt jó. próbáld meg hozzátenni. Ja, a Hogyha, karika de meg úgy is leírhatja igazából, íróttal is lehet, csak lehet, hogy akkor tehát többször Igen, kéne vele igen, beszélni, igen. hogy ő erősödjön. Igen. Tehát általatok Értem, erősödjön. értem. Mert most még ahogy látom, még annyira nem erős még. Nem, De igazából szerintem még csak most van most először. vagytok elő, tehát most De még nem is lett sose. nem is lehet még megbeszélve vele sose. Tehát Sose. azért, Sose de beszéltem. semmi baj. Mert kérdezd meg tőle, hogy fáj neki valami. Hogy érzed meg magad? Fáj valamit? Hogyha nem, akkor rajzolj egy karikát, hogyha igen, akkor egy háromszöget. Zsolti mondta és mozdítsd a széket, Rajzolj anyu. bátran. Bátran, Gyere, határozottan, azaz. Bátran, határozottan, mozdítsd a Gyere, kis széket. jól érzed Azaz, magad? jó. Nem fáj Nem semmit? fáj semmi. Na, Jó. örülök neki. Na, további kérdés. Dupla kör. Igen. Hú, akkor nagyon jól érzed magad. Igen, jó. Újjá születtél? Apu ott van? Hogyha Várjál, ott ne, van... egyszerre csak egy Jaj. kérdést tegyél. Ja. Semmi baj nincs, Apu? van idő. Apu ott van Kérdezek tőle, melletted? ilyen találkozott vele? Találkoztál vele apuval? Ha igen, rajzolj egy karikát, ha nem, akkor egy háromszöget. Így van. Mozdítsd a széket, Erzsébet, bátran, határozottan, beszéljetek hozzá. Gyere, gyere nyugodtan, Mondd rajzol. meg nekünk.
Apu ott van a közeledbe? Találkoztál vele? Igen. Nagy jégkal? Hogyha igen, akkor egy karikát rajzolj, hogyha nem, akkor egy háromszöget. De közben mond neki, hogy mozdítsd a széket, írjál, Anyu, mert szeretnék mozdítsd veled a beszélni. széket. Írjad, mert szeretnénk tudni. Szeretnénk tudni, hogy mi történt veled azóta. Meg apuval is, akit nem Ezért gyújts ismertünk. erőt, energiát, kérlek mozdítsd a kis széket. Mondd el nekünk, hogy találkoztál-e a Férjed. férjeddel. Anyu, itt vagy? Rajzolj akkor egy karikát, ha itt vagy még. Beszéljetek, itt van ő, beszéljetek. Van, amire nem igazán akar válaszolni. Lehet, hogy Jelezzél, nem hogyha akar. itt vagy. Itt van ő, itt van. Apósom Kérlek, gyűjts erőt, energiát, Erzsébet. Kérlek, mozdítsd a kis széket. Írjál. Írjad. Apósommal találkoztál? Igen. Találkoztál vele? Ha igen, akkor rajzolj egy karikát. Ha nem, akkor egy háromszöget. Nem akar rá válaszolni. Akkor tegyél fel egy Akkor- másik akkor egy kérdést. másik. Akkor veletek kapcsolatban akár. Emlékszel rá, hogy amikor kicsik voltunk születésnapunkra, nem tudtál ajándékot venni, hogy mit adtál nekünk? Rajzolj egy karikát, ha igen, Ha igen, igen. ha nem akkor emlékszel, egy akkor egy háromszöget. háromszöget. Jó. Na, most mondd neki még egyszer, hogy Amikor kicsik voltunk, emlékszel rá, hogy mit adtál nekünk? kérlek Erzsébet, mozdítsd a kis széket, írjad nekik, mert itt van a lányod, szeretne veled beszélni. Szeretne veled ilyen formában most találkozni. Itt van, itt vagy. Szeretnék beszélgetni Szeretnél vele, beszélni hogy vele. mi van veled, hogy érzed magad. Igen. Kérlek, mozdítsd a kis széket. Ha látod, mozog egy picit, akar ő beszélni, csak igen. mondd neki, hogy Valahogy anyu, nem. többet, Anyu. hangosabban, meg te is Zsolt egy picit hangosabban beszélj vele. Írd le nekünk, hogy emlékszel rá. Hangosabban, írd le. Emlékszel rá? Azaz, mozdítsd Az a kis nagyon hiányzik széket. nekem. Azaz, mozdítsd a kis széket. Írjad. Emlékszel rá? Írjad Jó. Erzsébet. Azaz, írjad szépen. Írd le, hogy Emlékszel emlékszel rá? Egy karika, akkor emlékszel rá. Igen. Mi volt az? Le tudod írni, hogy mi volt az? Mondd neki, hogy jöjjön egy ilyen... Egy Gyere, tiszta gyere, tiszta gyere, felület, ide, le, gyere igen, ide. és írd le, hogy mit adtál. írd a lányodnak, hogy mit adtál neki. Mit kaptunk, amikor nem tudtál ajándékot venni? Írd le. Nekünk. Zsolti, te is Írd le beszélj. nekünk kérlek, hogy mit adtál ajándékban. Ilyenkor, mikor mozog, akkor mondd neki, hogy igen, szépen írjad. Szépen. Azaz, Ügyesen. írjad, ügyesen, mindig beszélj hozzá, mert belőled nyer energiát. Tehát ha nincs elég energiád, ő se fog. 100 forintot. Azt Igen, mondom. igen. Na, 100 jó. forintot. Ne. Látod, hogy itt van, 100 ő van. forintot Itt van kaptunk. velünk. Azt tudod, mennyire hiányzik? Még mindig. Itt van velünk. Az többet jelentett Az. akár. Jó, ne sírjál, ne sírjál. Tudom, hogy most meg vagy, ha én is tudom, én is annyit sírt mindenos. Az, tedd fel a következő kérdést, ha fel tudod, ha nem Zsolti, akkor te. Tudod, hogy mi újság van az a középső unokáddal? Ha rajzolj tudod, nekünk akkor egy rajzolj egy Az, kört, igen. Úgy. ha nem, akkor egy háromszöget. De mondd, Zsolti, beszélj hozzá. Írd Anyu neki. írjad. Írjad, anyu. Tudod? És tudsz rá választ adni, hogy mit fog vele történni, hogy jó vagy? Ha jó, akkor egy kört, ha nem jó, akkor háromszöget. Ó, igen. Szeretnénk erre a választ. Zsolti, Írd beszélj neki, te is, írd mondd neki, neki. mozdítsd a széket, anyu. Beszélj hozzá. Írd le, Nem válaszolsz. Te is, Írd le válaszolni nekünk akar. bátran. Az, csak beszéljetek hozzá. Tehát az a lényeg, hogy egyfolytában beszélj hozzá és hangosan. Mert a te hangodból nyeri ő az energiát. Téged Szeretnénk ismer. tudni, hogy Hiába mondom, én engem Szeretnénk tudni, hogy megmarad téged ismer. a látása. Ha igen, akkor egy karikát, karikát, légy szíves, ha nem, ha nem, egy akkor háromszöget egy rajzolj háromszöget. nekünk. Válaszoljál, légy szíves. Szeretnénk tudni. Az. Bátra, határozottan Erzsébet, indítsd a kis Írd le széket, nekünk, légy írd le szíves. nekünk, légy szívves, hogy mi fog Írd történni le. a lánnyal. Fiú.
Kérdezve még egyszer, Zsolti, hogy karika vagy de tedd fel a kérdést. A középső unokárd.